Ilyenekkel lehet simán lebukni. Azt mondta már elmúlt 18. A játékterem tabu. Megígérted, hogy ott nem csajozol. Nem te tojtál ki, nem vagy az anyám, bazd meg. Nincs szükségem rá, hogy kioktass. Egyébként kerülöm a feltűnést, nyugi. A picsába, így kerülöd a feltűnést? Ne ugass, pöcsöm csücske! Ha megszondáztatnak véged! Néhány napja a Molett női ruharészlegen sétáltam, és hallottam bizonyos hangokat. Egy nő sikoltozott, még ez az! Majd ő is megszólalt. Jó vagy, nem fogsz szarni egy hónapig. Ne értsen félre, szerintem akár csak Clinton, egy férfi azt csinál a péniszével, amit akar, akár az orális irodában, akár az áruházban. Nem tartozik senki másra. Úgy van. De ha gyerekekről van szó, de akik olyan érzékenyek, nos, vétek visszaélni a bizalmukkal. Egy olyan ember, aki üvöltözve párzik elhízott nőkkel, az nem... Igen. Persze ezért nem rúghatom ki. Nem, ez még nem elég ok. Nem egyszerű. Még a dagacspinék is fellázadnának. Nem tettek róla, de ez a fickó valamiért szörnyen ellenszenves. Érthető. Látta, hogy segbe kurt valakit. Szóval találhatnánk valamit, amiért kirúghatnám. Igen, értem. Igazán? Ön tudna találni valamit? Na, ha valami lesz,